Fagyott Balaton, üres kikötők, de nem mindenhol a jég az úr. A balatoni Alsóörs Marina és Fenyves Jakklub kikötőkben megoldották a hajók téli vízen tárolását, melynek kulcsa a jégtelenítés, vagyis egy olyan rendszer, melynek köszönhetően nem fagy be a víz a hajók körül. Ezt kísérletezte ki és alkalmazza sikerrel a gyakorlatban Bartos Dénes mérnök, közismert vitorlázó, a téli vízforgató rendszer magyarországi meghonosítója. A rendszer attól működik, hogy a tó fenekén található langyos vizet, én úgy is mondhatnám, hogy meleg vizet, ami persze olyan meleg, hogy olyan 1-2 fokos, de a 0 fokhoz képest meleg. Tehát ezt a meleg vizet felhozzuk a tó fenekéről, és beterítjük a hajó köré, mintha a hajó úszna ebben a langyos vízben, és közben a meleg víztől nincs jégképződés. A langyosabb vizet az úszómólókra szerelt szivattyúk segítségével hozzák a felszínre, melyeket 0 fok alatt kapcsolnak be, mikor fennáll a jégképződés veszélye. És hogy mire jó mindez? Elsősorban azért jó, mert hosszabb lesz a szezon. Ha például jön az a akár márciusi, tehát ilyen tél után esetleg április elejei, langyosabb idő, amikor már kint elolvad, jégzajlás elvitte, vagy hogy a Balaton ember szokta mondani, hogy elsüllyed a jég, akkor pillanatok alatt, 1 nap alatt, fél nap alatt üzemképessé lehet tenni a hajót, és lehet menni már is vitorlázni. A szezon meghosszabbítása a munkaerőnek is kedvez, hisz a kikötőkben télen is van tennivaló, és az addig a nyári hónapokra korlátozódó munkálatok egész évre széthúzhatóak. De a hajónak sem tesz jót, ha a téli fagyok előtt veszik ki a vízből, mert a hajótestben maradhat víz, ami ha megfagy, komoly károkat okozhat. Ma már a hajósok 70-80%-a elfogadottnak tartja a téli vízen tárolást, ami számos kényelmi funkciója mellett a szezont is kitolja, így nem csak a vitorlás társadalomnak kedvez, hanem az egész balatoni régiónak.